Hello, sziasztok! Újra az új stúdiómban, PewDiePie. Itt ma a Macska stúdióról fogunk beszélni. Itt Zeus. Ugye Zeus? Nemrég született, és hát egy hónapos tehát. Egy-kettő hónapos, és nagyon imádom. Ezt nem akarom én át, hogy láthassád. Van rajtam bugyi, szóval nyugi. Úgyhogy... Jön a Zeus, és... nem rossz cica. Ugye? Ott a gép. És csak... Hé, figyelj. Nézd már oda. Süge macska, nézd. Ügyes. Ügyes vagy. Na, vissza a menedékbe. Na szóval, mint láttátok, most ezelőtt csináltam a telefonos videót. Mondjad. Csak macskám jár fogad. Így, ha szeretnétek elérni, elbírtok még érni, szóval Vallei Ingridot beírjátok a YouTube-ba, és megkerestek. Büdös vagy. Ezt elhiszed. Na, majd még csinálok videókat. Csak most már lassan készülök, mert megyek valahova. Igaz, pizsamában mondjuk csak vissza kell mennem valahova még. Majd még találkozunk sok videóban, és további jó napot. Sziasztok!